nagyon jó hírrel kezdem. Sokan nézték és hallgatták meg december 26-a óta az Epres Ilonával készült beszélgetést. Epres Ilona 59 évesen hozta világra saját unokáját, lánya és veje gyerekét, ugyanis a fiatalok hosszú évek óta igen sokszor próbálkoztak Lombik programmal, sokféle orvosi beavatkozással, de a rengeteg beültetés egyszer sem járt sikerrel. Ezt a történetet részletesen megbeszéltük Epres Ilonával a december 26-i podcastben, amikor is a beszélgetés egy adott részében vendégünk a következőket jelentette be. Tavaly, amikor a magyar sajtót körbejárta az önök története, egy riporter valahol azt találta kérdezni, most, hogy már minden lezajlott és sikeresen lezajlott, és a lehető legjobb véget ért, mit gondol, ha a lánya esetleg ismétlésre kérné, megpróbálkozna-e még egyszer? Akkor ön sejtelmesen elmosolyodott, és ha jól emlékszem, csak annyit mondott, hogy az még a jövő titka. Na most, ha én ugyanezt kérdezem, mi a válasza? Vállalkozna rá, hogy újra megszülje a saját, de már második unokáját is? 7. hónapos terhes vagyok, és a Daninak lesz egy kis testvére. És hogyan született ez az újabb elhatározás, hogyha már ilyen könnyedén ment az első, akkor legyen ráadás? A lányom az nagy családot szeretett volna, tényleg nagyon szereti a gyerekeket, és a sok átélt szörnyűség miatt az átlagnál szerintem egy kicsit jobban félti a Danit. És én nem akartam, hogy így nőjön föl a Dani, hogy egyedül van, és a lányom túlfélti őt, és éppen elmúltam 60 éves, még nem vagyok túl öreg ahhoz, hogy bevállaljak még egy bébit. Most hány hónapos terhes? 7 hónapos terhes vagyok most. És akkor már rúg a gyerek? Rúg, persze, nagyon eleven. Igen. Nem sokára kimegyek Angliába, és ott fog megszületni. Nos, a minap február 8-án délután a következő SMS-t kaptam Epres Ilonától. Tisztelt Friderikus úr, nagy örömmel tudatom, hogy ma megszületett a pici Edmund, aki 3750 g, 52,5 centi, teljesen egészséges és gyönyörű. A kis testvéred Dani már nagyon várta, mindenki nagyon boldog. És mellékelt ehhez fotókat is Ilona, ezeket, amiket most láthattak. Én is, mi is nagyon örülünk, mert drukkoltunk az immáron 61 évesen 5. gyerekének életet adó nagymamának, akinek ezúton is kézcsókomat küldöm, és jó egészséget, sok boldogságot kívánok az újszülöttnek, de természetesen az egész családnak is. És akkor most rövid előzetessel térjünk rá mai témánkra és vendégünkre. Ebben biztos vagyok, hogy életemben nem volt olyan szövegem, ami buzdított volna bárkit is a kábítószernek a fogyasztására. Innentől kezdve nekem nyugodt a lelkiismeretem. Minden hallgatómnak érdekel egyébként a véleménye és a befolyása annak, hogy én mit mondok, de nem tudom mindenkinek fogni a kezét. És ameddig ez van az utcákon, és ameddig én ezt éltem át, és ameddig én tudom, hogy az én generációmban többen próbálták ki a drogot, mint akik nem, addig nekem erről kutya kötelességem beszélni. És azért is, hogy rávilágítsak azokra a dolgokra, amikre eddig senki nem tudott, semmelyik előadó nem mert rávilágítani, mert nem mertek a narkóról beszélni, pláne úgy, hogy azt repelik, hogy ezt ők fogyasztják. Ez a dolgom, hogy megrepeljem a saját generációmnak a dolgait, hogy tudjak azok nevében is beszélni, akik nem kapnak ekkora figyelmet. Akik engem hallgatnak, azok tudják jól, hogy én ennek soha nem voltam a szószólója, hogy menj és narkóz. Viszont annyi embert láttam még ebbe tönkre menni is, hogy erről úgy érzem, hogy kötelességem beszélni. Nyilván önök is tapasztalják, hogy hiperszonikus sebességre kapcsolt a világ minden tekintetben, így a tömegszórakoztatás területén is. Azelőtt egy előadói karriert gyakran évekig lépésről lépésre építgettek maguk az előadók és menedzsmentek. Mostanság viszont különösen a milliókat mozgásban tartó popkultúrában látszólag a semmiből jönnek, a percek alatt idollá, generációs eszménnyé váló szuper, sőt hipersztárok.
Ennek azt hiszem, hogy egyik nélkülözhetetlen felhajtó ereje mindenképpen a technikai fejlődés, amelynek segítségével a korábbi sokmilliós stúdióhátterek és hangszerek igénye igencsak leegyszerűsödött, mégpedig filléres, otthon is használható elektronikus kütyükre. Ilyen self-made artistnak is mondhatnánk a még mindig csak 19 esztendős Szirmai Marcellt, közismertebb nevén Pogány Indulót, aki az itthon hol hip-hopnak, hol rapnek nevezett műfajában gyakorlatilag röpke 2 év alatt 100 000-es nagyságrendű hallgató és nézőtábor gyűjtött, és aki sokak számára hatásos személyes vallomások és üzenetek közvetítője is. Pogány Induló. Ezeket te veheted, de eleven a szex mély. Világít a kereked, de Szeged nem a leckét. Hazamész a gettóból, azt csinálod a leckét. Lesz lé, sörös dobozból iszod a lesztlét. De mi felénk karasziák csak szívni járnak. Én megosztok Pablo Emilio Escobar Gaviríának. Pogány Induló első nagyobb sikerei a 2022. februárjában, valamint májusában megjelent Zárt osztály, meg Gettó csirke című számok voltak, amelyek rögtön több milliós megtekintést értek el a YouTube-on. Olyan kicsi a világ, érezd a nagyot. Első gyermek lett a nővérem, a második meghalott, és a harmadik én vagyok, akinek ragyog az élete. Mostanában sok hideget kapok, gyere megmutatom, hogyan nőhet virág kínok alatt. Én itt teremtem meg minden nap a világ színvonalat. A hajléktalantól indulok a rezidenciákig, kattog a gyerekbék, mi ez a sok epilepsziás itt. Levegőt kiskoromba felváltotta a kendergőz, óvakodj a reppemtől. Az áttörés követően gyors egymás utánban következtek a fejlemények. 2023 márciusában már megjelent a Megáll az idő című első nagylemeze. Ettől kezdve sokan a magyar hip-hop meghatározó előadójaként tekintettek rá. Akar húzni, nem adom oda. Promóterek szopkodják a faszotokat, főszervezők viszik el a vagyonodat, és nézitek rének a spanotokat. Azért eszik a szarod, mert ez a divat, azért eszik az enyém, mert igaziak. Ki ez a gyerek, kinek a fia, kinek a kokain, kinek a pia. 2023-ban végig koncertezte a nyarat, 24 februárjában pedig megjelent a Vagy mindent, vagy semmit című második nagylemeze, aminek bemutatóját 18 évesen már az MVM Dómban tartották, közel 20 000 ember előtt. Jó ég, altatnak, ringat a fűteli füstölte a házat, pedig szándékosan ültem be az ablakba. Mit tettem le az asztalra? Festettem a falra, teli fújtam az éjjel a gengel az aszfaltot. Sok képen krum festéke absztraktba. Bátyám, lesz mékes, régi ruhában a turcigivel, a tesóval a streeten az estébe. Megállunk pacekba egy képre, de 2 képet szívja a csikat, a csánki gyerek, de bevérzik az orra, nem tudja a mértéket. Egy újabb mérföldkőnek ígérkezik az idén tavaszra beígért harmadik nagylemeze, amit a hírek szerint április 12-én a Pap László Budapest Sport Arénában egy nagy koncerten fog bemutatni. Nincs időm megállni, egy kicsit átgondolni a dolgaimat, azután tovább variálni. Csak szaladok, mások után magam elő, mindig csak a pia visz. Agresszív vagyok, régen nem láttam már soha nem tudtam elmondani az igazat. Sietett az élet, mondja, gyerünk tető igyekhez. Jön az időben még egy pár dolog, de most mi a fasz? Nyílt lapokkal játszok, tesó, mindig bitát kiteszek. Ma ezzel a fiatalemberrel, Pogány Indulóval, azaz Szirmai Marcellel beszélgetek. Milyen napja volt a mai? Hosszú. Egész nap ide-oda kellett menni. Edzettem is reggel, aztán el kellett intézni a pár dolgot. Hétvégente tudok most, hogy így nincsen koncert, kicsit pihenni. Itt úgy szoktuk, hogy a beszélgetés elején egy rövid életrajzi kivonatot mondok a vendégről, hogy legyen mihez képest értékelni nézőinknek, hallgatóinknak az ezt követő beszélgetésben elhangzottakat. Jó? Önhöz is mondanék akkor egy ilyen életrajzi kivonatot. Tehát Pogány Induló, polgári nevén Szirmai Marcell. Szegeden született 2005-ben, június 1-én lesz 20 éves. Anyja zongoratanár, apja informatikai szakember, közgazdász nővére 23 éves.
Pogány Induló gyerekkorában 9 éven át hegedült és zongorázni is tanult, a család fiatal korában zenésznek szánta, mindemellett 15 évesen országos szavalóversenyen 3. helyezett lett. Gyerekszínészként a Szegedi Nemzeti Színházban játszott, középiskolai tanulmányait a Szentesi Horváth Mihály Gimnázium drámatagozatán folytatta 2020 és 22 között, de berobbant rap karrierje miatt tanulmányait félbehagyta. 2022-ben az zárt osztály és a Gettó Csirke című száma sokmilliós megtekintést ért el a YouTube-on, ezzel igen gyorsan a magyarországi rapzene egyik legmeghatározóbb alakjává vált. Mentora Zomblaze Mihálkó Balázs lett az Asán Budapest kiadótól. Legtöbb előadó kortársával ellentétben, akik jellemzően trap zenét játszanak, számainak alapját old school beatek alkotják, ezekre reppeli rá a szövegét jellegzetesen mély, karcos hangján. Dalszövegeinek legfontosabb témája a generációja, valamint a barátok és a család fontossága és szülővárosa Szeged. A zenéhez készült videóklipjei leggyakrabban a vidéki Magyarország nyomornegyedeiben készülnek. Tavaly áprilisban fonogramdíjat kapott a Megáll az idő című albumáért, májusban az év junior könnyűzenei alkotói kategóriában Artistus díjjal tüntették ki, 18 évesen a legfiatalabb díjazott lett a díj történetében. Októberben pedig a 8. Magyar Klipszemlegála fődíját Pogány Induló Úgy hiszem című dalának videóklipje nyerte. Hobbija az MMA, kevert harcművészetek és a box, valamint a színészet? Így van. Kimaradt valami, ami hiányérzetet kelt önben? Nem, egyáltalán nem. Köszönöm szépen, igen. Na hát, ha nem maradt ki semmi, akkor most bejelentkezik támogatónk. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Ma a magyarországi rap egyik legmeghatározóbb személyiségével, Pogány Indulóval, Szirmai Marcellel beszélgetek. Most ebben az időpillanatban hogy látja, előny vagy hátrány, hogy 17 évesen berobbant a hazai zenei világba? Volt úgy, hogy azt kellett érzékelnie, hogy visszaélve a korával túl akarnak mondjuk járni az eszén? Természetesen, de egyébként meg egy felnőtt embernek is ebben a szakmában, tehát kollégáimat is, bárkit megkérdezek, mindenféleképp mindenki vissza akar élni ezekkel a dolgokkal. Akkor, amikor ez az egész megtörtént, akkor 17 vagy nagyon max 18 éves voltam, akkor ezt mindenki próbálta természetesen kihasználni, de hála Istennek olyan emberek mellé meg mögé kerültem, akik ezt megakadályozták. Milyen értelemben akarták kihasználni? Üzletileg ki szerettek volna használni, zeneileg ki szerettek volna használni, emberileg ki szerettek volna használni, anyagilag, és még egyébként 1000 millió, ahogy egy ilyen helyzetben ki lehet használni egy kis gyereket, olyan, tehát úgy engem ki akartak. És hogyan védekezik ilyenek ellen? Hiszen amikor elkezdte, vagy amikor belecsöppent, 17 éves volt. Mi védte meg önt? A menedzserem védett meg, igazság szerint. De amíg nem volt ő? Egy időben jött a siker és a menedzsment, aki engem meg tud védeni, és a hátam mögé tud állni olyan szempontból, hogy én ne legyek kihasználva. De igazság szerint, hogyha felkerül egy vidéki gyerek Pestre 17 évesen úgy, hogy a kezébe adnak, mit tudom én, addig nem kerestem meg 1000 forintot, a kezembe adtak egy 20-ast, meg egy 30-as, elég sokan rámakaszkodtak, nyilván ezt megtanultam kezelni az évek alatt. Szépen lassan az ember magától is rájön, hogy ki milyen szándékkal fordul felé. Arról például mit gondol, gyors és átütő sikerének kulcsa alapvetően a fiatalságában rejlik? Az, hogy fiatal vagyok, ez egy plusz volt, mert ez egy érdekesség, de hogyha nincsen szorgalom és tehetség, ami nyilván egy klisé, de 100%-ig igaz, akkor nem lett volna ez az egész. De ahhoz például, hogy az ember fákja legyen a közönsége számára, nem szükséges-e az, és erről több interjúban utal, hogy legalább tartson ott, ahol az átlag mondjuk 18 éves, hogy például legyen érettségie, mert ha nincs, az sok esetben hátrányos helyzetbe hozhatja. Nyilván egy alapműveltségre büszke lehet mindig az ember. Úgy gondolom, hogy tudom magam fejleszteni érettségi nélkül, és ezen vagyok most teljes mértékben, hogy fejlesszem magam. Milyen módon? Többet írjak, olvassak, és tényleg ne ragadjak le egy szinten, ami most vagyok.
Az egy érdekes dolog, hogy kortársa Azaria, mintha ugyancsak hiány lenne az érettségének. Ezért is kérdezem, és ezt már úgy általában, hogy a tanulással mi a baja ennek a generációnak? Miért óckodnak ettől? Tisztelet persze a nem túl nagy számú kivételnek. Azért, mert nem érdekli a mostani fiatalokat az oktatási rendszer, amiben belekényszerítenek minket. Rossz az oktatási rendszer? Hát szerintem rossz, de hát én egy bukott diák vagyok, tehát biztos vagyok benne, hogy aki színötös, meg akinek nincsenek problémája az iskolával, az nem mondja, hogy rossz, de sajnos a többségnek meg nagy problémája van, és én úgy gondolom, hogy lehetne rajta mit változtatni. Nyilván nem értek hozzá, és nem tudom, hogy micsodát. Azt tudtam, hogy amikor benn voltam az iskolában, akkor nem éreztem jól magam, és többségében elszöktem, vagy be sem jártam iskolába. Igazság szerint én nem stimmeltem. És lehet ezt tovább variálni, meg fokozni, de egyszerűen akárhogy is szerettek ott a szakmabeli tanárok, a drámatanár, a médiatanár, akik fontosak voltak, és amiért abba az iskolába elmentem. Nyilván azt nem kell mondanom, hogy a matek tanár az ki nem állhatott. Egy idő után már jobban örültek a tanárok, hogyha nem járok be. De miért? Mit csináltad? Bontottam a rendet. Mi módon? Hangoskodtam, direkt tiszteletlen voltam azzal a pedagógussal, akit nem szerettem. Aki szintén önt sem szerette. Hát igen, de hát gondolom én kezdtem ezt az egészet, nem emlékszem, de tekertem a cigi tapad alatt, kiküldtek, akkor nem mentem ki, vagy kimentem magamtól úgy, hogy nem engedték. Tehát mindenfajta módon, ahogy ezt el tudtam érni, úgy felhívtam magamra a figyelmet. De ez nem egy öncélú figyelemfelhívás volt, hanem mert nagyon nem fért, ha jól sejtem, abba a keretrendszerbe, amit az iskola önre erőszakolt, ugye? Így is lehet fogalmazni, igen. Ne engedj jobbra beszéljem. Nem, ez így van. Azért érdekes, amit mond, mert találtam egy illusztrációt a YouTube-on, amiben éppen, hogy ön hirdeti még a középiskoláját. Tehát akkor még valószínűleg nagy volt a béke, vagy szent volt a béke önök között. Igen. Megmutatom, jó? Rendben van. Megmondtam, hogy én Szentesre nem megyek, mert az nem tetszetős. Hát mit csináljak én ott szerinted egy ilyen zenés táncos napkeziben? Mi? Figyelj már ide! Nézzél a szemembe, cucuka, azt mondd meg, hogy idiótának nézek ki? Idiótának nézek ki, cucu! Rózsaszín a hajam szerinted? Vagy narancsárga? Vagy rózsaszín? Lacika, most nem alkalmas? Hát gondoljál már bele! Komoly arcok nem mennek a drámaira. Kultúra, érted? Nem fogok táncórákot dudorogni, érted? Az én világom az a pak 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 pak, érted? Csajoknak nem tehetségke, hanem zsírverda. Zsírverda megvan, mit keresnénk Szentesen, ergo. Neked elmentek otthonról, vagy elmentek otthonról? Drámai. Bemutatja a Szentesi Horváth Mihály Gimnázium. Jelentkezésedet február 19-ig leadhatod. Körülbelül ilyen volt? Így van, igen. Egyébként ennek a története az volt, hogy minden évben van egy megmérettetés, amikor meg kell tanulni 10 verset, és forgatni kell médiából egy kisfilmet, ami ekkor a reklám feldolgozás volt, és felkért egy évfolyamtársam volt talán, vagy egyel felettem járt, megkért, hogy színészkedjek az ő reklámfilmjében. Ja, hogy ez az? És igazság szerint ez az. Rátérve a családjára, a családtagjai hogyan álltak hozzá a zenei karrierváltásához? Ugyanis az 1-2 című dalának szövegében azt mondja, hogy minden nap elgondolkozok, hogy mennyit érhet ez az egész nekem, mert a családom bánatos, mindenki itt hagyott, nem maradt más, tesó reménytelen. Tudom, a közönség elégedett, de néha úgy érzem, már ők sem értenek, csak az üvegeket baszom berészegen. Agresszív vagyok, ezt nem értetett, tesó. Ez jelzi körülbelül a család hozzáállását az ön karrierváltásához? Ez az életemben, amikor megírtam ezt a számot, ez egy korszak volt, egy szakasza az életemnek, és nem feltétlen kell úgy érteni, hogy most otthon ül anya és sír, mert olyan bánatos mindenki a családban, természetesen nagyon jól van mindenki, hála jó Istennek. Édesanyám, édesapám és nagyszülők részéről is, sőt még a nővérem is mindenben támogatott, és soha nem volt olyan, hogy ők azt mondták volna, hogy ez nem tetszik, mert mindig akkor vagy sem, nem szeretnék. Akkor hagyta a szeretnék. középiskolát?
akkor még nagyon nem is hitték el, hogy ebből lehet valami, amikor ott hagytam, de én megmondtam anyunak is, emlékszem, hogy leültünk el kanapére, és azt mondtam, hogy anyu, most bíz bennem, mert én most nagyon érzem, hogy ebből több lehet. Mármint, hogy a rapből. A rapből, mikor ott hagytam az iskolát. És nagyon, nagyon hálás vagyok édesanyámnak, mert vakon megbízott bennem akkor, amikor egy 17 éves gyerek ott hagyja a középiskolát, és elkezd valamit teljesen magától csinálni, amiben nem tudni, hogy mi sül ki. Tehát, hogyha ott hagyom, és ez nem jön be, akkor most mi van? Nincsen érettségim, nincs egy szakmám, nincsen semmim, körülbelül tényleg segédmunkásnak tudnék elmenni. De én annyira bíztam ebbe, hogy ez be fog válni, és annyira hittem ebbe, hogy én mindenkivel elhitettem a családba, hogy ebből csak jó sülhet ki. Általában véve önmagával kapcsolatban duzzadó önbizalma van? Az önbizalmammal, hála Istennek, nincsen gond. A magánéletemen kívül én mindig mindenben sikeres voltam. Ez egy kicsit lehet, hogy egoista vagy nagyképű szólás, de én biztos voltam abban is, hogy a zene is, a zenei adottságaimmal, azzal, hogy éveken át gyakoroltam, tehát nem csak kitaláltam, hogy most elkezdek rappelni, hanem már volt egy olyan múlt mögöttem, mint prózai, azaz vers, mint zenei téren is, hogy én ebben tudtam, hogy ha én nem futok be, akkor senki. Ugye azt tudjuk az életrajzából, hogy zenés családból jött, 9 évet hegedül, de zongorázott is, édesanyja zongoratanár, apai nagymamája pedig egy személyes zeneiskolát vezetett, azaz minden hangszerrel ő tanította a tanítványokat. Édesanyja valójában eredetileg hegedű művésznek szánta önt? A színészet is benne volt a pakliba, tehát hogy ez a kettő valamelyik a kettő közül. Színházban is akkor éppen játszottam párhuzamosan a gyakorlás mellett. Körvonalazódott, hogy valahogy a színpadon szeretnék elhelyezkedni. Egy ideig önben is volt elszántság arra, hogy komoly zenész legyen? Volt, csak nagyon sokat erőltették nekem a gyakorlást, és akkor nagyon abba szerettem volna hagyni. De amikor megismerkedtem a rappel, akkor ezek így körülbelül így elmentek, elszálltak. Na de pont ez a kérdés, hogy minek hatására vált? Miért dönt mégis az utcaművészet a rappelés mellett? Mi az a belső tűz, ami elhiteti önnel, majd pedig ön elhiteti a családjával, hogy ezzel a műfajjal ön nagyon fog tudni mit kezdeni? Az, hogy ebbe tudtam, hogy én vagyok a legjobb. Hegedűben nem én voltam a legjobb. Amellett, hogy hegedültem, meg színházba jártam, én a barátaimmal, meg a haverokkal, meg ott a spanokkal. Én ott folyamatosan nem voltam az utcán, és rappeltem. Na, ott Szegeden nem rappelt senki se úgy, ahogy én. A Szegedi Színház közelébe hogy került? Valaki beajánlotta? Folyamatosan jártam castingokra, mert én színész szerettem volna lenni elsőnek, és amikor már szereztem kapcsolatokat, meg egy kis referenciát, akkor meghirdettek pont egy castingot a Szegedi Nemzeti Színházba, azonnal nem volt kérdés, hogy elmegyek, és ott megkaptam a főszerepet. Hány év telt el a színház jegyében? Körülbelül egy négy évet színházba töltöttem. Beleszeretett? Nagyon szerettem, és mai napig szeretem. De mit nem tartott akkor a színház műfajában kielégítőnek, ami miatt mégis a rappet és inkább ezt a műfajt választotta? Azt, hogy a színházban nem a saját darabjaimat kellett eljátszanom, és nem a saját gondolataimat kellett a színpadra vinnem, itt a rapbe pedig meg tudtam magamnak fogalmazni, és előadni azt, amit én érzek. Állítólag még mindig legalább 10 verset tud fejből is. Ezt nyilatkozta egy lapnak, onnan idézem. Hát most nincsen 10 vers így hirtelen a repertoáromban. És egy? Bevallom az őszintét, egy kicsit elustultam, linklettem, igyekszem visszatérni a versek világában is. Én most igazából csak rappelni tudnék. De nem tud fejből most verset mondani. Egyébként szépen mond verset? Anyám szerint szépen mondom a verset. Rátaláltam egyébként a YouTube-on arra a felvételre, amikor talán 15 évesen az országos versmondó és versklip versenyen vett részt, ott ugye országosan 3. lett. Megmutatjuk, jó? Jó. Dehogy szoktam! Blinky Bill megkérdi, hogy szoktam-e. Szoktam, mondom. Még pontosabban kérdi, szoktam-e tudni? Szoktam, mondom. Szoktam-e tudni, mikor le? Szoktam, mondom, de csak kérdez. Szoktam-e tudni, mikor leülök,
Nem ismétlem el a beszélgetés minden mozzanatát röviden. A lényeg az, hogy végül is szoktam-e tudni, mikor leülök szonettet írni, hogy mit fogok írni? Dehogy szoktam! Mit nevet? Semmit. Valami csak nevet. Folytassuk. Igenis. Akkor térjünk rá arra, hogy vegyj el nyugodtan az én kancsómat, hogyha elfogy. Ilyen sokat iszik? Alig telt el pár perc, és már megivott egy kancsó vizet. Sokat iszok, igen. Ennek valamiféle egészségügyi oka van? Természet hidratálni muszáj. Na de az, hogy minden pillanatban megiszik 2 decit, akkor beszéljünk arról, hogy mit csinál egész nap. Azt mondta valahol, egy újságcikket idézek, egy interjúját, igazából csak dolgozom, meg bulizok. Ennyi lenne a jelenlegi élete, hogy dolgozik és bulizik? Többségében ezt csinálom, csak dolgozok, aztán kiengedek, aztán megint dolgozok, aztán kiengedek. A munka mit jelent az ön olvasatában? Ilyenkor nem kétkezi munkára kell gondolni nyilvánvalóan, de rengeteg meetingem van mostanában, el kell intéznem nagyon de sok mit? Hát nem a menedzsere most intézi? Ön jár meetingekre? Hát a menedzseremmel járok a meetingekre. Ebbe a cégbe 2 vagyunk, és mi intézünk el mindent. Tehát olyan nincs, hogy én elmegyek valahova, ahova ő nem, vagy ő elmegy valahova, ahova én nem. De utalt már rá, hogy mostanában edzésekre is jár. Ugye az egykori ketrecharcos Dietz Gusztáv az edzője. Mi a cél az edzésekkel? Izmos testet szeretne növeszteni, vagy a kirobbanó energiáját kezelni szükséges így módon? Hát igazság szerint életmódot szeretnék váltani. Ezek ilyen erőléti edzések és box, valamint földharc. És most erre pörögtem rá igazából, így tudom lekötni magam, így tudok egy kicsit talán mentálisabban egészségesebbnek érzem magam, amióta edzek. Dietz Gusztával hogy vagy hol találkozott? Készül egy rövid film, amiben ő is szerepel, és én is szereplek. Volt ennek egy próbája, és ott ismerkedtünk meg. Egyből szólt nekem, hogy jó, fain gyereknek tűnsz, szeretnek a lányaim, gyere le edzeni. És jövő héten ma mentem edzeni. A munkához való hozzáállása milyen? Bármikor hadrafogható, vagy csak akkor, amikor füllik hozzá foga? Szerintem egyébként a normális ember nem szeret dolgozni, de lehet, hogy erről valakinek más a véleménye, valakinek ez az élete. Ami az én érdekemben áll, hogy jó legyen az aréna, hogy jó legyen a lemez, hogy jó legyen a bármi, azzal kapcsolatban engem nem kell nyaggatni, hogy dolgozzak, vagy csináljam. De nyilván eléggé lustámbernek tartom magam, és vannak olyan napok, vagy hetek, amikor ki vagyok teljesen lőve, magamra zárom az ajtót, és egész nap, mit tudom, én csak filmet nézek, annyira nincsen kedvem dolgozni. Az ember akkor szereti igazán a munkát, ha azt csinálja, ami belőle természetes módon jön ki. Ön nyilvánvalóan imádja a rappet, a rapperést, ennek folytán nem érzi munkának azt, amikor ezzel kapcsolatos teendői vannak. Ha mondjuk egy gyárban a futószalag mellett kéne állni, arra mondja valószínűleg azt, hogy utálnám azt a munkát. Az emberek többsége így van vele. Ha olyat csinál, amit nagyon szeret, akkor azt szereti, és akkor a munkát is szereti. Tehát ilyen értelemben azért igazítanám ki a fogalmazását, hogy ne legyen ellenszenves azok számára, akik most találkoznak először. Na itt van egy alig 20 éves fő, aki azt mondja, hogy alapvetően utálom a munkát. Azt a munkát, amit magára szabott, amit maga választott, azt szerintem maga nagyon szereti. Így van, természetesen. Egyébként eléggé hanyag vagyok, meg trehány. Nyilván nem a munka szempontjából, de minden máshogy igen. Hát ezzel még javítani se próbálok, de egyébként meg aki így szeret, az így szeret. De ez azt jelenti, hogy hatalmas a rendetlenség ön körül? Hát egy négyzetméterre mondjuk a lakásomban most följönne, akkor egy négyzetmétert nem tudna menni, mert mindenhol van egy ruhadarab. Hála Istennek az asszony takarít. Asszony? Igen. A barátnőt érti ezen? Igen, természetesen. És ő itt van nekem, hogy ne legyek trehány, és ő rengeteget segít ebbe, de egyébként nélküle például ilyen bombarobbant kategória van a lakásban mindig. Mihez ragaszkodik? Tárgyakhoz? Nem ragaszkodok semmihez. Családomhoz ragaszkodok, meg a szeretteimhez. Ruhában, cipőben például ön is a kiemelkedő márkák rabja, mint korosztálynak egyébként többsége, csak Gucci, Nike, meg iPhone? Így van.
Igen? Igen. Magyarázza már meg, hogy ez hogy alakult ki magukban. Fogalmam sincs, az én generációm az már ezzel született igazság szerint, de én azóta járok ilyen cuccokban, amióta igazából magamnak meg tudom venni. Édesanyámat soha nem kényszerítettem rá, vagy könyörögtem ki, hogy nekem vegyen valami drága ruhát. Turkálóba jártunk a barátokkal, de amióta megtehetem, veszek magamnak designer ruhákat is, meg olyan dolgokat, ami egy kicsit drágább, mert úgy érzem, hogy megérdemlem. Amióta ez az egész megvan, azóta van iPhone-om, azóta van designer ruhám, meg jó cipőm. És jobban érzi magát benne? Én nem szeretem nagyon a külsőségeket, és ezt mindenki tudja rólam, hogy engem aztán nem érdekel, hogy ki milyen ruhában van, de azért érzem benne jobban magam, mert tudom, hogy ez a saját munkámnak a gyümölcse, semmi más miatt. Életvitelszerűen most hol él? Itt vagyok Budapesten. Itt csinálom a dolgaimat, itt van a stúdió, itt van az én kis munkahelyem, itt szövi a póka hálóját. Albérletben? Albérletben. De tudom, hogy amikor tele van a hócipője a fővárossal, visszavonul Szegedre egyfajta terápiára. Honvágya van, vagy egy idő elteltével mindig túl sok önnek ez a főváros? Én óckodom Pesttől. Miért óckodik Pesttől? Mi a baj vele? Nagyon zsúfolt nekem, és az emberek mások nekem sokkal másabbak, mint vidéken. Mennyiben? Végigmész az utcán, itt egy teljesen más attitűd, egy teljesen más gondolkozásmód van az emberekben, ha ránézel az emberekre, látod rajtuk, hogy be vannak savanyodva. De ha lemegy az ember Szegedre, és nem azért, mert elfogult vagyok, mert ez a szülővárosom, de lemegy vidékre egy olyan helyre, ami egy kisebb, vagy feljön ide Pestre, akkor szemmel látható a különbség emberek szempontjából is. Fáradtabbak itt az emberek, mogorvábbak, és kevésbé udvariasak. Értékcsalódások e tekintetben itt? Nem éreztem olyan jól magam, mint vidéken. Pont. És ezt nem tudom tovább egyébként magyarázni. De lehet, hogy csak azért, mert mindössze 2 évet töltött itt a fővárosban. Ha majd itt él 10-20-30 évig... Hát akkor lehet, hogy már én is olyan leszek, amiről most beszélek. Amikor hazamegy, amikor Szegedre megy, valakik vagy valamik hiányoznak önnek olyankor? Ott van a családom, ott vannak a gyerekkori barátaim, és ott vannak azok a helyek, amik itt Pesten nincsenek meg, ahol felnő az ember, és ahol tölti a gyerekkorát, ott nyilván már egy alapnyugodtság elkapja, és amúgy egyébként amikor meglátom a Szeged táblát, és jövök a pályán, akkor onnantól kezdve egy ideg a gyomromba így elszáll, és onnantól kezdve már, tehát maga Szeged hiányzik minden egyes dolgával, ami ott van. Tehát ott nyugszik meg igazán? Így van. És olyankor mindenkit végig látogat? Mindenkit. Egész Délalföldöt végig látogatom, tehát én nem csak Szegeden vagyok otthon, hanem ott van Csongrád, ott van Szentes, ott van Hódmezővásárhely, és ezek ugyanolyan helyek, amik szerves részei voltak a gyerekkoromnak. De például Szentesen van a keresztfiam, meg a családja. Már keresztapa? Természetesen. Természetesen. Mondja, hogy alig 20 éves. Végig látogatom ott a Csongrádi, a Hódmezővásárhelyi barátaimat, és aztán megjövök vissza Pestre. Hallom, hogy a legfőbb erőt a nagymamájából meríti. Talán mindig ő volt velem a legőszintébb, és ez nekem annyira szimpatikus volt, hogy ő hozzáállok így körülbelül a legközelebb, meg édesanyámhoz nyilván. De hát a mamát azt innen is puszilom, és szerintem ezt nem is kell megmagyarázni, vagy talán megmagyarázhatatlan az, hogy egy bizonyos családtagoddal, az ember egy bizonyos családtaggal nagyon közel áll, akkor az nem egy konkrét dolognak tudható be, hanem azért, mert az úgy alakult. Ő tud olyanokat is, amit például senki más nem tud a családban. De hát ez így van rendjén. És nyilván nagymama meg tud titkot tartani. Ő tud. Jó egészségnek örvend? Még majd szaladgál. Nagyon jó egészségben van. De ő egy 200 évig is fog élni. Reméljük. Akár még a tanácsait is kikéri? Nem kérem ki a tanácsot, hanem kapom folyamatosan bombáz a tanácsaival, aztán, hogy mit fogadok meg belőle, az már az én dolgom, de... Milyen jellegű tanácsokat ad a ne mama? igyak, ne bulizzak, ne pörögjek annyit, és igazság szerint az éjszakai élettől féltő rendkívül a többi dolgot azt rám hagyja, mert azt tudja, hogy én ezt tudom kezelni. De büszke magára, gondolom, nagyon.
Igen. Otthon még Marcikának hívják? Igen, sőt, még a baráti társaságomban is Marcikának hívnak. Bizonyára rajtam kívül mindenki tudja, hogy miért, miből adódóan lett amúgy leginkább pogányinduló, ami nekem őszintén szólva ilyen Ady Endrésen hangzik. Miből lett pogányinduló? Édesanyám egyszer elvitt egy komoly zenei előadásra, ami egy 3 órás, vagy 3,5 órás előadás volt, és én annyira untam, hogy elaludtam rajta, és egyszer csak felkeltem, meghallottam egy olyan című számot, akkor konferálták fel a következő számot, aminek valami pogány köszöntő, vagy pogány induló, vagy valami ilyesmi volt a címe. De nagyon kicsi voltam még tényleg általános iskolás, és akkor már ezt a művésznevet választottam magamnak, és azóta ez a művésznev. Úgy mondja, hogy művésznév? Igen. Honnantól kezdődik, hogy azt lehet mondani valakire, hogy művész? Erről mit gondol? Most ezzel megint belekérdezett, mert ez egy olyan dolog, hogy nem magunkra kéne mondani azt, hogy művész, hanem elvileg azt mások mondják, és pont az előbb mondtam magamra, hogy művész, de szerintem mások döntik el, hogy onnantól kezdve művész az ember. Én annak érzem magam. Egy művész szerintem más perspektívákból nézi a dolgokat, mint egy másik ember. A művészet, tehát rengeteg tehát a művészek általában bolondok. A legtöbb értelemben. Én is egy kicsit annak tartom magam. Érzem, ha valaki művész, de azt megfogalmazni, hogy mitől művész valaki, azt egyenlőre még nem tudom. De jó is, hogy ön viszont megkérdezte, mert most már ezen fogok gondolkozni. Visszatérve Budapestre, itt sok új barátra talált? Sokan vagyunk most már, akikben meg tudok bízni, meg akikkel napi szinten tartom a kapcsolatot, de ezek általában zenészek. Van ahhoz egyébként orra is elég tapasztalata, hogy megkülönböztesse, hogy ki miért csatlakozik önhöz? Nem tartom magamat egy nagyon jó emberismerőnek, de meg tudom mondani, hogy ki miért jön hozzám, és hogy mit szeretne. Sokan akaszkodnak önre, színlelve mondjuk némi barátságot vagy haverságot, mióta ilyen népszerű és ismert lett? Tehát persze, mennyi ilyen ember van, hát kapásból fel tudnék 20-at sorolni. De ezzel nem lehet mit csinálni. Az, hogy én kinek adom meg a bizalmat, az már a saját magam döntése. Egy kezén meg tudja számolni, hogy hány igazi barátja van, vagy több kéz kell ehhez? Hát, megmondom azért szintén körülbelül 3 ember van ilyen, akiben úgy tényleg úgy megbízok, hogy mondjuk az életemet is rábíznám, hogy egy hülyeség mondani, de a többiekre egy pohár vizet nem bíznék rá. Öntsön akkor magának egy pohár vizet. Ennek örömére. Nagyon sokat iszik, nem lesz ebből baj? Muszáj hidratálni egyébként. Különben kiszáradok. Beton Hoffi, ha jól néztem, 13 évvel idősebb, mint ön. Ő hogy került a látóterében? Mindig idősebbekkel is szeretett barátkozni? A 3 ember közé ő is beletartozik. A legelső koncertemen, amikor a Zombléz elhívott, a menedzser elhívott a legelső koncertemre, hogy szervezzük meg, akkor ő már, amikor vége volt a koncertnek, lejöttem, ő levette a kabátját, és már rámadta. Miért? Miért kellett magára adni a kabátot? Megizzadt voltam, és akkor már arrébb hívott beszélni, és ott elkezdődött tényleg egy olyan kémia, meg egy olyan barátság, hogy elkezdtünk közösen egyből zenélni, elkezdtünk egyből közösen kocsmáról kocsmára járni. Vele az ott olyan kapcsolatot ápolok, mint egy körülbelül ugye bátyám lenne. Ráhallgat? Adott esetben Hoffi meg tudja változtatni az ön mondjuk még oly határozott véleményét is? Nem igazán egyébként, de nem azért, mert nem érdekel a véleménye, hanem azért, mert ez a rap, ez egy olyan különleges műfaj, hogy igazából nem szabad, hogy érdekeljen mások véleménye. Lehet ez a barátod, lehet ez akár bárkid neked, saját utadon kell haladni. Ha már rátértünk a rap műfajára, a rap szerintem az egyik, hát úgy mondom, talán legdemokratikusabb műfaj, hiszen megfelelő ambíciótól hajtva jószerivel már egy félig okos telefonnal is ugye meg lehet kezdeni az alkotást. Önnek mi volt
az induló szettje? Az első repszámait milyen alapfelszereléssel alkotta? A kollégiumba, amikor Ótvar Pestis barátomhoz bekerültem a kollégiumba. Ótvar Pestis? Így van. Ez szintén egy becenév? Ez egy művésznév. Ótvar Pestisre mi jellemző? Rappelő is? Rappel és beatmaker, ő csinálta nekem a Gettó Csirke meg az Árt Osztálynak is az alapzenét. Tehát ő nélküle nem vagyok. Ő vele kezdtem el stúdiózni. Nekem nem volt annyi eszem, hogy most a telefonon elkezdjek bíbelődni, meg türelmem se hozzá, meg igazság szerint nem is gondoltam erre, mert akkor még csak örömzenéltem, de ő vele állítottunk össze a kollégiumba egy stúdiót, ami egy laptopból állt, meg egy ilyen 2000 forintos mikrofonból, és ott vettük fel az első számokat. Azt is szeretném tudni, hogy hogy készül egy szám. Teszem azt, hallgat egy ritmus alapot, és ez beindítja az aktuális szövegfolyamot, vagy pedig erre nincsen semmi szüksége, mert enélkül is képes kialakítani a versezetet. Én mostanában már alapzenére szoktam, tehát egy ritmussal kezdek el írni. Régen ez egyáltalán nem így volt, régen bármire írtunk, tehát a vonatkattogásra akkor a reggel freestyle rappeltünk, de mostanság már bemegyek a stúdióba, megkapom az alapzenémet, ami körülbelül készen van, és én arra elkezdek dolgozni. Amire igazán kíváncsi vagyok, hogy a szövegalkotásban fontos lehet nyilván, hogy jön-e az ihlet, vagy nem. Ha minden jól megy, milyen hosszúságú szövegmennyiség, amit egyetlen lendülettel képes kiötleni? Az aktuális flow-tól függ, ami annyit jelent, hogy van, amikor benne van az ember, és van, amikor egy olyan lendületet kap, hogy egyből jön ki 16 sor, valamikor meg akárhogy küszködik, nem jön ki egy sor se. És ez kiszámíthatatlan, ez a legizgalmasabb az egészben. Én fogalmam sincs, hogy ezt hogy lehetne fejleszteni, vagy úgy kialakítani, hogy ez kiszámítható, hogy legyen, és hogy ezt én tudjam befolyásolni, hogy én mikor milyen szöveget és mennyit akarok írni. Hát vagy van ihlet, vagy nincs ihlet, ahogy mondtam, így nem? Van. És egyébként van, hogy igénybe vesz a szövegíráshoz kollégákat, zenésztársakat, vagy esetleg magát a producert, hogy ő segítsen? Kizárt dolog, tehát a saját gondolataimat írom le mindig, és ebben én nem kérek senkitől se segítséget soha. Ahogy hallgattam egyes szerzeményeiben, esetenként, hogy úgy mondjam, hasznosítja a korábbi előadók ismert dalait, de olykor klasszikus szerzők zenéit is. Ezek felhasználása pusztán az ízesítés szolgálja, vagy sokszor éppen ezek a klasszikus dalok inspirálják? A hip-hop legelső kezdetétől fogva ez egy építő eleme a rapzenének, az, hogy mintázzuk a régebbi zenéket. Lehet ez komoly zene, egyébként a jazz zenét kezdték el rengetegen mintázni a 90-es években. Mintázni, bocsánat, szabad ne feledj, az annyit jelent, hogy beledolgozza a számba? Igen. Egy motivumát? Akár kivágunk egy kis részletet belőle, amit utána folyamatosan ismétlődően bevágunk, ami a legtöbb én zenémben így van, de egyébként mindig is erről szólt a rapzene, és ez egy alapépítő eleme, hogy régebbi számokból, ezt szakszóval úgy mondjuk, hogy kiszempülöljük a régebbi zenékből az adott mintát, és arra illesztünk egy dobot, és az a rapzenének az alapbeatje. Tehát ez nem az olyan specialitása, hanem ezt mások is csinálják. Nem, és rengetegen azt hiszik, hogy ezt mi találtuk ki, pedig ez egy alap dolog. Egyébként az elődök közül, akinek fel akarja használni a korábbi szerzeményét, az elődök mindig szívesen megengedik? Ezt egyáltalán kell tőlük engedélyt kérni? Sajnos kell tőlük engedélyt kérni, igen. Azért mondom azt, hogy sajnos, mert egyébként nagyobb esetben nem engedik meg, hogy felhasználjuk ezeket, vagy bizony, hogyha megengedik, akkor viszont rengeteg pénzért és bizonyos százalékért. De ha nem engedik, miért nem engedik? Mire hivatkoznak? Nem is értem. Hát miért ne találkozhatna egy korábbi szám egy ilyen friss, modern feldolgozással? Fogalmunk sincsen, és igazából engem is ez idegesít, mert rengeteg jogutóddal beszéltünk már, rengeteg mindenkit kértünk, hogy hadd használjuk fel a számokat. Legtöbbször nem kapunk rá okot, hogy miért nem. Egy egyszerű nemleges választ kapunk. A legtöbb esetben a saját számaikat védik.
Ha nem lenne én udvarias, mint amilyen udvarias, most konkrét neveket is tudna mondani a hazai szövegírók táborából, közismert szövegírók táborából, akik ellentmondtak annak, hogy ön valamelyik dalában egy korábbi szerzeményét fölhasználja? Rengeteg ilyet tudok mondani. De mire hivatkoznak? Nem hivatkoznak semmire, ez benne az idegesítő, de én ezzel ellen nem tudok mit csinálni. Nemleges választ kaptunk rengeteget, az, hogy miért nem, azt fogalmunk sincs. Miután repegyetemek még nincsenek, de tanulni, meg fejlődni azért valahol muszáj, hol milyen minták alapján gyakorolta vagy tanulta ki ezt a műfajt? Egyrészt az, hogy rengeteg rapzenét kell hallgatni, rengeteg stílusú rapzenét kell hallgatni, és rengeteg nem rapzenét is kell hallgatni. Igazság szerint ennyi a titka, az, hogy fejleszd magad szövegileg, az olvasás felel érte, de szerintem ez főképp zsigerből jön. Kezdetben voltak irigyelt vagy utánzott mintaképei? Szerintem mindenkinek vannak, de nem mondanám, hogy olyan nagyon befolyásoltak volna engem a mostani kialakult rap stílusomba. Például mennyire tekinti szakmai előképének a magyar rap őskor főbb szereplőit, Gangsta Zolit, Geszti Pétert, illetve a későbbiek közül LL Juniort, Majkát, Curtist, és még hosszan folytathatnám. Gangsta Zolival van egy-kettő gyerekkori emlékem, a többi előadóval nem nagyon ismergettem, csak miután itt feljöttem Pestre, mert én egy nagyon szűk látókörű gyerek voltam olyan szempontból, hogy én nem hallgattam meg minden zenét, ami rapnek nevezzendő. De miért nem? Mert én underground rap zene fogyasztó voltam, akik kifejezetten ellenük voltak a mai mainstream előadóknak. Az ilyen kisebb előadók, akik nem trapben mozognak, hanem az underground rap szcénában vannak benne, azok nagyon marják mindig a mainstreameket, és éjjel-nappal mi is arról írtunk szöveget, hogy mindenki bekaphatja, akinek több a nézettsége, mint nekünk. Ja, tehát én értem, akkor a felsoroltak közül egyiket sem tekinti szakmai elődjének. Nem. A tisztelet az megvan, de az, hogy én most ezeken rajtuk nőttem fel, azt nem mondanám. Tennék itt egy közbevetést. Az elmúlt hetek egyik nagy rap durranását éppen Majka produkálta a Csurran Cseppen című szerzeményével, illetve ennek klipjével. Hallotta, látta ezt? Hallottam. Na most én nem a tartalmára és a széles körben keltett társadalmi hatására kérdeznék, hanem azt kérem, hogy adjon nekem egy rövid elemzést arról, hogy mi tetszett, mi nem, ön szerint mi sikerült benne, és mi nem. Ebbe a Majka számba. Aha. Egyszer hallgattam meg, bocsánat, a számot, egyébként meg nem beszélünk egy rossz számról, eléggé fülbemászó, de én nem hallgatnám. Szerintem ez egy olyan szám, amit a mama hallgat. Igen? De a fiatalok nem nagyon. És egyébként voltak olyan idolok, akár a nemzetközi szcénából, akiket a saját műfajában követett, sőt még bevallottan kicsit utánzott is? Amikor megindult ez az egész, akkor nyilván voltak még egy ilyen próbálkozásaim, hogy úgy szeretnék rappelni, mint ez meg az, de konkrétan ki? Ezek olyan nevek, amiket ha mondanék, szerintem senkinek, aki ezt nézi, nem mondana semmit. Na hát azért becsüljük meg a nézőt és a hallgatót, háta van, aki ismeri az ön előképeit. Ilyen Bio 90-23, Kamara. Tehát aki ezt a műfajt ismeri, az tudja, hogy kiről beszél. Igen. Ezek voltak az előképeim. A 200 vagy 300 megtekintéses rapzenék, amiket tényleg a kutya se ismert, csak én. Odahaza a családi közegben, vagy mondjuk baráti társaságban tud még szögediesen beszélni? Nem, és senki nem tud egyébként az ismerőseim közül. Hogy érti, hogy nem őznek? Nem őznek. Az már kikopott az őzés. Szegeden kikopott? Kikopott az vagy őzés. Csak a maga generációjából? Az én generációmban biztos. Aput se, meg anyut is, ha megkérném, hogy beszéljen szögediesen, akkor ők se tudnak, mert ők se szögediek. Hanem valahogy halas kötődésűek, vagy valami ilyesmi. Nem ismerek olyan embert, aki tud szögediesen beszélni, inkább a barátai körében sem? Nincsenek.
Arra nem gondolt, akkor ezt ne is vessen föl, hogy egyszer megpróbálkozzon egy szögedi nyelvjárásban fogalmazott szöveggel? Nem csak ő betűzésből áll az egész, ahogy azt hiszi az ember. Megvan ennek a nyelvtanja. De imádnák a rajongói, nem? Én nem tudom. Hát ha ekkora a vonzalma és a tisztelete a szülővárosa iránt, miért is ne? Ja, mert azt mondja erre persze, mert ez nem az öngenerációjának a sajátja, igen, ugye? Igen. Valószínűleg nevetségtárgya lenne. Komolyra fordítva, voltaképpen mi a legvonzóbb a rapben? A művészi szabadság, a függetlenség és önállóság, vagy az ezzel együtt járó és megkereshető pénz? Az az éles stílus, amit képvisel az összes rap előadó, itthon és külföldön is, az a legvonzóbb ebbe. Az örökös adrenalin, és egy előadó se finomkodjál a dolgokat. És ez nekem nagyon tetszik, mert én is világéletemben egy olyan gyerek voltam, hogy nem finomkodtam el a dolgokat. Szabad a végtelenségig, Marci? Szabad vagyok a végtelenségig. Na jó, most akkor tartunk egy nem több mint fél perces szünetet, veszünk egy nagy levegőt, és rögtön folytatjuk. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! És már folytatjuk is a beszélgetést Szirmai Marcellel, azaz alkotói nevén Pogány Indulóval, a magyarországi rap egyik legmeghatározóbb személyiségével. A koncertjein, mert hogy visszanéztem jó néhány felvételt, a közönsége önfeledten és beintésére akár önállóan kántálja a hosszú és egyáltalán nem egyszerű szövegeit. Mit gondol, mennyit értenek, mennyit tesznek magukévá a gondolataiból a rajongói, túl persze mondjuk az együtténeklés érzelmi élményén? Biztos vagyok benne, hogy rengetegen értik, amiket írok, ugyanis akkor nem jönnének el a koncertre, hogyha nem tudnának vele azonosulni. Elsősorban a szövegek fogják meg a hallgatóimat, ezt mindenki mondja. Nyilván aztán jön az, hogy elmennek egy koncertre, tehát addig meg kell győzni őket valahogy, és azt általában a szövegeimmel szoktam tudni meggyőzni, de aztán a koncert sem egy másodlagos dolog, mert ott is olyan élményt kell nyújtani az embereknek, ami miatt tényleg a hatása alá kerülnek a szövegeknek. Érez-e például abban bármiféle felelősséget, hogy amiről és ahogyan beszél a számaiban, akár csak mondjuk a tudatmódosítókról, a bármilyen rendű vagy rangú drogokról, az alkoholról, az mind-mind iránymutató, akár bátorító is lehet a közönsége számára? Szerintem még, sőt, ebben biztos vagyok, hogy életemben nem volt olyan szövegem, ami buzdított volna bárkit is a kábítószernek a fogyasztására. Innentől kezdve nekem nyugodt a lelkiismeretem. Minden hallgatómnak érdekel egyébként a véleménye és a befolyása annak, hogy én mit mondok, de nem tudom mindenkinek fogni a kezét. És ameddig ez van az utcákon, és ameddig én ezt éltem át, és ameddig én tudom, hogy az én generációmban többen próbálták ki a drogot, mint akik nem, addig nekem erről kutya kötelességem beszélni. És azért is, hogy rávilágítsak azokra a dolgokra, amikre eddig senki nem tudott, semmelyik előadó nem mert rávilágítani, mert nem mertek a narkóról beszélni, pláne úgy, hogy azt repelik, hogy ezt ők fogyasztják. Ez a dolgom, hogy megrepeljem a saját generációmnak a dolgait, hogy tudjak azok nevében is beszélni, akik nem kapnak ekkora figyelmet. Akik engem hallgatnak, azok tudják jól, hogy én ennek soha nem voltam a szószólója, hogy menj és narkóz. Viszont annyi embert láttam még ebbe tönkre menni is, hogy erről úgy érzem, hogy kötelességem beszélni. De sokszor előfordulnak szövegeiben kemény hivatkozások, konfliktusokról, drogokról, rendőrökről, mindenféle bajról. Ezek mind az ön életének megélt élményei, tapasztalatai? Egyrészt, másrészt pedig ez a rap műfaj. Az egyik ismertetőjele a rapnek, és az egyik építőeleme az a durva szöveg, akár szólhat az narkóról és rendőrökről is. De ezek mind az ön tapasztalatai. Így van. Tavaly több koncertjén, de a közösségi médiában is megosztotta, hogy elszaladt önnel a ló, a szem így fejezte ki magát. Ez közelebbről mit jelentett? Egy kicsit túlhajtottam magamat,
és kialakult egy ilyen kisebb fajta pánikbetegség. Egyszer-kétszer elvitt a mentő ezzel adódóan, amikor így most nem kell semmi rosszra gondolni. Annyi volt a lényeg, hogy túlterheltem magam, és lettek olyan következményei is, amire baromira nem számítottam. Engem ez akkor olyan rosszul érintett, hogy erről írtam egy számot, azóta nagyon félt mindenki, de én biztosítok mindenkit, hogy rendben vagyok, és hogy ez is csak egy korszaka volt az életemnek. De miből adódtak a lelki bajai? Ebből a hirtelen szárnyalásból? Igen, mert egyébként meg baromi nehéz volt ezt felfogni, és amikor az ember megy heti 3, és akkor haknizik, és akkor koncertek, és akkor interjúk, és jönnek be egyre többen, és sűrű dolgok, és már nincs meg az, ami régen megvolt, nagyon hirtelen tud jönni. És ez nem egy korombelinek, hanem ez egy 40 évesnek is én szerintem ugyanolyan nehéz, hogyha ezt akkor éri meg. Ebből lett az, hogy emiatt elkezdtem egy kicsit jobban, mit tudom én, inni, stb. De hála Istennek időben le tudtam állni, és időben rám szóltak, és a fejemre kopogtattak, szóval most már tudom kezelni a dolgaimat, azóta járok edzeni, és csinálom. A menedzserén, vagy a producerén kívül nincs senki olyan, vagy nem volt az elmúlt 2 évben senki olyan, aki pszichésen támogatta volna? Én a menedzseremmel, a Zomblézzel egy olyan iszonyúan jó baráti kapcsolatot ápolok, hogy így körülbelül vele tudok megbeszélni mindent, és ő teljesen ott van velem, tehát őt nem úgy kell elképzelni, mint ahogy egy sztereotipikus menedzsert, hogy hajt, és akkor menjél, és akkor csak a pénz, stb., hanem ő vele tényleg meg lehet beszélni a dolgokat, hála jó Istennek. De akkor hogy jutott mégis az elmúlt 2 évben olyan helyzetben, mint amit az imént leírt? Azért, mert nem tud ő se csodát tenni. Most elmehetek egy addiktológushoz, egy pszichológushoz, elmondhatom a problémáimat egy agyturkásznak, vagy esetleg egy vadidegen embernek, vagy talán a legjobb barátomnak. Van az a pont, vagy az anyámnak, van az a pont, amikor már az ember csak magán tud segíteni, és a saját fejében kell megoldani a problémáit. Volt úgy ebben a periódusban, hogy akár olyan mélyre kerül, hogy onnan nem is tud majd felállni? Amikor ezt a számot írtam, akkor az volt bennem, hogy nekem itt vége. Ez melyik szám? Ez a 1-2. És nem lehet ezt már tovább csinálni, és nekem itt a karrieremnek, az életemnek, a mindennek vége, és utólag visszagondolva, még mosolyogva is vissza tudok rá gondolni, mert megerősített, és egyre jobban tudok magamra figyelni. És de mi erősítette meg? Akkor az a kérdés. Ilyenkor már az van, hogy 2 választásod van. Vagy belebuksz, vagy megcsinálod. És 2 fajta ember van. Én az a fajta ember vagyok, akinek a túlélési ösztönei sokkal erősebbek annál, hogy én feladjam. Mert nekem tényleg olyan ösztöneim vannak, amikor nagyon rossz paszban vagyok, felerősödik, és meg tudom oldani magamtól, és felálltam, és akkor már nem az volt, hogy reggel elkezdtem inni. Mert előtte egyébként már reggel ivott? Úgy kezdte a napot? Tehát nem minden nap, nem voltam alkoholista, de voltak olyan pillanatok, igen. De aztán erőt vettem magamon, elmentem edzeni, helyre raktam a családi kapcsolataimat. Miért azok is megromlottak? Tehát ilyenkor, amikor az ember mélyen van, akkor minden megromlik. És próbálnak neki segíteni, de csak tehát ellököd magadtól még a családod is ilyenkor, mert nem akarod, hogy úgy lássanak, vagy nem tudom, hogy ilyenkor miért löki el magától az ember a többieket, de ellöktem, és valahogy mégis erőt tudtam venni magam, és megcsináltam, és sikerült, és egyen jobban vagyok, mint ahogy voltam. Manapság a szülei hogy vannak önnel a kezdeti nehézségek után? Ma már nagyon büszkék a fiúkra? Hála jó Istennek, mindig is büszkék voltak, még a semmire is büszkék voltak, ezért szeretem őket nagyon. Azt mondom, mit ért, hogy a semmire is büszkék voltak? Arra, hogy ők mindig büszkék voltak rám, hogyha a legrosszabb gyerek voltam is, mondjuk a osztályközösségben, vagy bárhol, akkor is büszkék voltak rám. De most már hál' Istennek jogosan és büszkék rám. Megmutatja nekik az új dalait mindig? Mindig kérik, hogy mutassam meg, de én nem szeretek senkinek semmit sem mutogatni, amíg kész nincs. Régen megmutattam nekik sok számomat,
valamelyiket azt mondták, ez ne add ki, ez nagyon csúnya, de azt is kiadtam. És a koncertjére eljárnak a szülei, illetve nagymamája? Amikor Szegeden van koncert, vagy ilyen nagyobb koncertek vannak, mint például a Pap László most, akkor arra eljönnek. És olyankor egy kicsit nekik is játszik, nekik is énekel? Akkor csak nekik igazából. Tehát a közönségemet nem hagyom magára, de ott teszem magam mindig anyuéknak. Az mit jelent? Hogy nekik rappelek. Például, ha rengeteg számomba említem édesanyám, akkor mindig oda megyek hozzá, közben megpuszilom. Ja, le is megy a nézőtérre? Ott vannak mindig, nem engedem őket le a nézőtérre, ott vannak a backstage-ba, vagy egy olyan lelátóba, ahol hozzájuk tudok férni könnyen. Még egy komoly témát szóba hoznék, a hitelesség kérdését. Ugyanis, ha nem tévedek, de majd kiigazít, ha tévedek, hogy a rap ugye az egykori gettólakók valós élethelyzetéből, konfliktusaiból, mindennapi érzéseiből és tapasztalataiból építkezett. Ezek a társadalomkívüliség, a kirekesztettség érzés, és ennek összes velejárója, nincstelenség, kilátástalanság, és így tovább. Így arról gondolkodott-e, hogy lehet-e úgy hiteles egy rapper, hogy tulajdonképpen ő soha nem volt gettólakó, jön egy polgári középosztálybeli családból, aki számára a szülei mindent, ami erejükből tellett, nyilván megteremtettek, tehát nem igen volt társadalmon kívüli, nem élte meg a kirekesztettség és az ezzel együtt jár összes érzést. Tehát a kérdésem valójában az, amit ilyen bonyolultul mondok, hogy mennyire volt pusztán divat és mintakövetés az, amit csinált, vagy azt mondja, hogy annál azért ez sokkal több. A mai rappereknek a 90%, a 95% az egy középosztálybeli normális életet élő polgári gyerek volt, ki elment iskolába, megírt 2 szöveget, felkapták, és azóta ő rapper. A kilátástalanságról csak annyit, hogy nem csak anyagilag lehet kilátástalan egy ember, hanem mentálisan is, és lehet, hogy akkor gazdag is, meg szegény is, meg középosztálybeli is, mert ha kilátástalan valaki, akkor már egyből arról el tud kezdeni írni. Egyébként meg a hitelesség nem arról szól, hogy te gettóba kell, hogy szüless, hanem arról szól, hogy azt rappeled meg, amiben élsz. Akiket már vitt el rendőr, vagy akik már kóstolták meg a különböző narkókat, azok arról rappelnek, azok azért hitelesek. Én is láttam már 1-2 dolgot, ennyi a lényeg, amiből tudok táplálkozni. Tehát úgy helyezte el magát az egykori szegedi, majd szentesi univerzumban, hogy egy vagyok azokkal, akikről rappelek, vagy a közvetítője, megfogalmazója vagyok azoknak, amiket én tudok megfogalmazni érzésben, világlátásban, értékrendben? 50-50. 50-50, mert én nem mondhatom azt, hogy nem jöttem egy jó családból, nem voltunk elkényeztetve, de soha nem éheztünk. Viszont ismerek olyat, aki igen. Akár magyarokról, akár cigányokról beszélünk, olyan komoly problémák vannak csóróság szempontjából, hogy csak nézek. És ezeket elég csak egy pillantást vetni rájuk, és már dől belőlem a szöveg. És mit gondolt annak a látszólag mellékes adottságnak, hogy ilyen mély, karcos, nagyon egyedi hangja van? Mennyit köszönhet? Hát biztos, hogy ennek köszönhetek sok mindent, de hála Istennek, jó Isten megáldott ilyen hanggal, most már akkor ezzel érek. A nyilvánosságot a hétköznapokban hogy bírja? Jól esik még, hogy felismerik, amikor felismerik, vagy bár kezd terhes lenni? Az elején nagyon tetszett, aztán nem volt jó, aztán meg megszoktam. És így ebből a 3 fázisból állt ez az egész. Most már örülök neki, oda jönnek. Oda jönnek sokan? Hát oda jönnek, kezet fogunk, fotó, és megyek tovább. Oda jönnek hozzám egyébként nem velem egykorúak is, tehát oda jön, 40 éves is jön oda, meg a 6 éves kisgyerek is rángatja az anyja kezét, hogy menjünk oda a pogányindulóhoz, de én ennek csak örülök, tehát én annyira hálás vagyok nekik, mert ők a hallgatóim, ő miattuk vagyok itt. Kicsit vagy nagyon mindig erre vágyott, igaz-e? Persze. Nagyon. Nagyon erre vágytam. És az mivel éri el, hogy tényleg brutális a hangulat a nagy koncertjei? Legalább 2 vagy 3 megnéztem a YouTube-on, és döbbenetes volt az az extázis, amit a közönség is átél. Vannak olyan nem kézzel fogható dolgok, amiben én hiszek. És ez például az energia.
hogy milyen mentális állapotban, milyen felkészültséggel és milyen nagy stuffal tudok kiszaladni a színpadra, az befolyásolja a közönséget is. És soha nem engem irányított a közönség, hanem megtanultam azt, hogy én irányítom akár a 10 000 embert. Amikor kifut a színpadra, azelőtt stimulálja magát valamivel? Tehát valahogy fölhúzza magát, hogy azzal a sunggal menjen ki? Volt, hogy ittam előtte, amikor az elejénben voltunk, most már ráálltam arra, hogy teljesen józanul megyek fel a színpadra, és semmiben nem befolyásol, sőt, még nagyobb koncentrációval, és nagyobb energiával, és nagyobb stuffal tudok fölmenni, és megcsinálni a koncertet, hogyha nem iszok. De nincs valami rituálé a színpadra lépés előtt? Az, hogy hagyjanak egyedül. Egyedül vagyok. Az utolsó 5 percben egyedül vagyok. Vagy ha nem tudok egyedül lenni, mert kicsi a backstage, vagy valami, akkor fül befog, begugolok, szemem becsukom, és csak koncentrálok, hogy fizikailag is, mentálisan is készen álljak arra, hogy felmenjek a színpadra. Anyagilag hogy érinti ez a hirtelen felfutás? Hát ez mindenkit jól érint, de egyébként igyekszek befektetni, meg nem verem el a pénzemet olyan sok dologra, szóval ezzel nem lesz baj, hála Istennek. Mi befekteti a pénzét? Lakásba most és stúdióba. Vettem egy lakást, meg vettünk egy ingatlant, és csinálunk belőle egy stúdiót. Ugyanúgy, mint itt ez a kis jó kis Friderikus stúdió, ugyanúgy nálunk is, csak nálunk Assan stúdió lesz. De maga ennyire tudatos, vagy ebben a szülei és a menedzsere irányítását elfogadja? Ebben inkább ők mondják meg, hogy mit csináljak. Én tisztában vagyok vele, hogy félre kell raknom a pénzemet, és ebben ők segítenek. Miért kell félre rakni a pénzét? Hát, hogy a jövőben tudjak boldogulni, amikor már nem lesz ilyen nagy sikerem. Hát miből gondolja? Hát ez a szekér nagyon fut. Hát egyszer minden véget ér. Én felkészülök a legrosszabbra is. Én tisztában vagyok vele, hogy ma egy könnyű zenész körülbelül 2 vagy 3 évig tud talpon lenni, amíg nem lesz egy másik előadó, ami jobban érdekli a többieket. És most nem a... Magának is csak 2-3 évet ad még? És nem a Majkáról beszélek most meg a régiekről, hanem a vadiújakról. Vadiújból még nem látott régit. Hát, ha jól meggondolom, igen. Vadiújból még nem látott régit. Hogy kifutnak magából ezek a jó mondatok? De nem is. De nem is fog látni, mert mondom, az új előadóknak én szerintem akkor jó indulattal 5 évet adok. Tehát magának még akkor 3 van hátra? Hát 3 van még, igen. Fölemelte a kezét, és sokkal korábban akartam szóba hozni a tetkókat. A tetkók a testén műfaji kellékek, tehát egy rappernek ez kötelező? Nem kötelező egyáltalán, de én szeretem. Sok mindent varratott magára? Hát most már elég sok mindent, de 90%-át megbántam. Ez is a lázadásnak egyfajta formája. Még mindig úgy gondolja? Hát régen az volt most az már igen. Hova lázadok, de én mindig is ilyenekkel tarkítom magamat. Ez mármint, hogy a tetkó tetszik a szíve választottjának, vagy ezekbe ugyancsak nem enged bele szólást? Hát szerintem, hogyha szeret, akkor úgy is szeret, hogy a homlokomra van varva. Oda még nincs szerencsére. Majd lesz. Oda is lesz? Hát remélem annyira azért nem bolondulok meg. Ha már a lányok kerültek szóba, a lányok szép számmal zsongják körül az igen sikeres reppert? Hát igen, de annyira azért nem mozgat meg. Régen azért jobban érdekelt. Alig voltak lányok az életemben, és tudom, hogy addig hozzám sem közeledtek, ameddig nem volt ez a siker. Most ezután már nem vagyok kíváncsi rájuk. Igen, ez így van? Tehát mióta sikeres, azóta sokkal nagyobb a felvevő piaca? Persze, de mondom hidegen, hogy... Akkor beszéljünk valami másról. Amikor tavaly megkapta az Artisius díjat, ami a kortárs magyar zeneművészeti alkotótevékenység elismerése és ösztönzése, azt például hogyan kezeli? Örülök neki, nagyon tiszta szívem bele, semmiben nem befolyásol. Örülök neki, és kész. Ha Grammy-t kapna, akkor sem? Érdekelné? Hát az már lehet, hogy egy kicsit érdekelne. Mondom, nekem ezek a díjak nem jelentettek soha nagyon semmit. A hallgatóimmal szeretek. Az, hogyha ők megdicsérnek, hogy jó lett ez a szám, meg az, akkor annak örülök.
2 albumot is kiadtak 2023-ban, illetve 2024-ben, vagy Mindent, vagy Semmit, ugye az volt az egyiknek a cím, illetve Megáll az idő a másiknak. Tavaly októberben beígért egy harmadikat is, egy harmadik lemezt, aztán ugye jön áprilisban, amiről már szó volt, a nagy koncert. Mi van ezzel a harmadik nagy lemezzel? Nem lesz harmadik lemez, vagyis lesz, csak nem most. És ez a Pop Lászlós egy lemezbemutató koncert lesz, bár annak indult. Ennek az oka az, hogy nem érzem erősnek a cuccot. Én azt szeretném, hogy a hallgatóim csak azt hallgassák, amivel én is 100%-ig meg vagyok elégedve, és ezzel nem vagyok 100%-ig megelégedve. De mi volt a kifogása önmaga ellen, vagy a szerzeményei ellen? Nem a saját magam értékei és véleménye számított, hanem mindenki másé, aki hallgatta. Ezáltal ez nem egy teljes értékű, őszinte, pogányinduló harmadik lemez lett, hanem ami nem én vagyok. És készen voltak már teljesen egyébként a lemezzel? Nagyjából igen. Ilyen önkritikus alkat? Az vagyok, igen, az vagyok. Nagy dolog, hogy ilyen fiatalon az ember rálát arra, hogy ezzel csalódást okozna, pontosabban nem a maga, hanem mások elvárásainak felelne meg. Amíg én nem érzem a saját munkámat jónak, addig nem szívesen adom ki a kezeim közül, és ennyi. És akkor mi lesz az április 12-i koncerten? Ugyanúgy meg lesz tartva, és nagyon nagy showval készülünk, és egy baromi jó koncert lesz, egy ilyen. Csak ne várják az új lemezt. Csak nem lemezbemutató lesz a tematikája, ennyi az egész. És ami a továbbiakat illeti, azt már mondta, hogy ugye még 2-3 év van önben, úgy gondolja. Merre tovább? Kollégája Azaria úgy nyilatkozott, hogy Európát és a világot is szeretné meghódítani. Követni ebben, vagy vele szemben mondjuk megelégedne, ha csak országos rapstar lenne önből? Én nem vagyok nagyra vágyó, én már ennek is örülök, nyilvánvalóan ki nem örülne, hogy még nagyobb sikerért. Viszont nekem vannak más ambícióim is a zenén kívül, akár ez a színészet, akár háttérbe vonulni produceri munkába, tehát a zenét, az mindenképp megmarad, bocsánat, rosszul fogalmaztam, de az, hogy előadó legyek, amíg élek, azt nem tudom elképzelni. De világkarrierről nem álmodozik? Lesz az is, nem kell félni, csak szépen majd sorjába is lehet, hogy nem a rapből. Hanem másból. Színészként? Akár. És például néha álmodozik nem 3, hanem csak azért is 4 teli Puskás stadionról? Én nem álmodozok, én csinálom a dolgokat, és majd eljön mindennek az ideje. Na végül azt mondja meg, mert jobbra-balra helyezgette a vállába akasztott táskát. Miért van ez végig magán? Már mondtam az elején, hogy vegye le. Miért ezzel jött? Mutassa szép a táska, legalább hadd lássam meg egyszer, szép. Gucci, ráadásul az oldaltáska, persze. Csak az oldaltáskák, meg a Gucci, igen. És ezt nem veszem le semmiféleképpen, ezt csak leaggatják rólam, csak akkor tudják. De miért? Neve. Ebben is alszik? Azért, mert nem, csak alváshoz veszem le. Ebbe tartom az összes értékemet, ami számomra fontos. Ez a rappereknél egy fontos ismertető jel, mindig van nálunk egy táska, és mindig van benne valami, amiről senki sem tudja, hogy mi van benne. Ebben is van valami, amiről nem tudhatunk? Vagy nincsen, nem tudom. Na jó. Jó kimerítő beszélgetés volt ez, Marci. Sok minden újdonság azért remélem kiderült önről, és nem csak az én számomra. És sok sikert kívánok, ha nem babonás, erre az előadói időszakára is, de aztán a későbbi életére szólóan is. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Pogányindulóval, polgári nevén Szirmai Marcellel beszélgettem. Aki érdekesnek, hasznosnak, esetleg szórakoztatónak találta ezt a beszélgetést, kérem lehetőségeihez képest támogassa a podcast készítésünket, hogy legközelebb is beszélgethessek komoly vagy szórakoztató témákról, nagy tudású és vagy szórakoztató személyiségekkel. Nem búcsúzom, most még pár másodpercen belül visszatérek, és még mondok valamit. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra!
A jövő csütörtökön este 8 órakor a 2 hete megkezdett egészségügyi sorozatunk, a Lakatos Labor 3. adását láthatják, amelyben Lakatos Péter belgyógyász professzor ezúttal a csontritkulásról fog beszélni, felfedve a csontritkulás és a gimszarvas meglehetősen bizarr kapcsolatát, illetve összefüggését. Ígérem, ez is érdekes lesz. Ennek bizonyítására következzen egy rövid részlet ebből a jövő csütörtöki adásból. Vannak-e olyan tünetek, amelyekből könnyebben felismerhetők a csontritkulás jellemzői? Van egy olyan tünet, ami relatíve korán jelentkezhet, a testmagasság csökkenés. Nagyon sok idős ember mondja is, hogy amikor fiatal voltam, akkor még 170 voltam, most már csak 166 centi vagyok. Ezt nagyon sokan tudják, ez nagyon fontos, hogy ezt tudják, de ezt úgy kell értékelni, mint egy tünet, és akkor el kell menni megfelelő szakemberhez, hogy csináljon valamit. Nem úgy kell beletörődni, hogy hát én már öreg vagyok, én nekem már kicsin is jó. Nem így van. Tehát ez már egy tünet. De egyébként, amit lehet tenni, az, hogy az emberek egészségtudatosan ugye elmennek például csontsűrűségmérésre, ahogy elmennek fogorvoshoz időre ellenőriztetni. Egy csontsűrűségmérésre nem kell fél évente menni, mint a fogorvoshoz ajánlott. Elegendő mondjuk 2-3 évente csontsűrűségmérést csinálni, de azt is csak a középkor után, tehát nőknek a klimax után, kezdete után, férfiaknak is valóban 50 éves kor után érdemes 2-3 évente egy ilyen csontsűrűségmérést csináltatni. Az miből áll egyébként? Az egy, mint ez az asztal, körülbelül egy olyan asztal, arra le kell feküdni, és fölöttünk egy ilyen masina megy, tehát nem fáj. Az előző 2 Lakatos laborban egyébként a pajzsmirigy betegségéről beszélt Lakatos professzor, illetve a múlt csütörtökön felkerült 2. adásban a D-vitaminról volt szó, ami rengeteg szervünkre, tulajdonképpen teljes szervezetünk működésére hatással van. Újabb hagyományos, tehát ilyen podcasttel, mint ez a mostani is volt, 2 hét múlva, március 6-án este 8 órakor jövök.